És számolni fogok most. Se! Ome! Je! Naovi! Mahatli! Csikveszem! Csiknaui! Mahatli se! Mahatli omi! Mahatli! Mahatli je! És most a kígyót elültetjük a köldökünkben. A kígyó megváltoztatja, amit csak szeretnék. Hol az ivadék? Ne kiabálj, Márton! Arra felülnéne esetleg, hogy valaki belejólhatott itt a rendszerbe. Ilyet még sose láttam az előtt.